Sámuel próféta első könyve. Első fejezet. Volt egy Rámátaim Cifonból, az Efraim hegyvidékéről való ember, név szerint Elkána. Efrátai volt, Jeróhámnak a fia, aki Elihu fia, aki Tóhu fia, aki Cuf fia. Két felesége volt, az egyiket Annának, a másikat pedig Peninnának hívták. Peninnának voltak gyermekei, de Annának nem. Ez az ember esztendőnként fölment a városából, hogy imádkozzék, és áldozatot mutasson be a seregek urának Silóban. Ott pedig Éli két fia, Hofni és Fineás volt az Úr papja. Valahányszor Elkána áldozott, Peninnának, a feleségének, és minden fiának és leányának áldozati részt adott. Annának pedig 2 akkora részt adott, mivel Annát igen szerette, de az Úr bezárta az ő méhét. Vetélytársa ezért igen bosszantotta Annát, hogy fölingerelje, mivel az Úr bezárta méhét. Így történt ez esztendőről esztendőre. Valahányszor fölment az Úr házába, ezzel bosszantotta. Ő pedig sírt, és semmit sem evett. Ekkor azt mondta a férje Elkána: Anna, miért sírsz, és miért nem eszel? Mifelett bánkódsz a szívedben? Hát nem többet érek-e én neked 10 fiúnál? Miután ettek és ittak Silóban, Anna fölkelt, Éli pap pedig az Úr templomában, az ajtófélfánál ült a székében. Az asszony lelkében elkeseredve könyörgött az Úrnak, és igen sírt. És fogadást tett, és ezt mondta: Seregek ura, ha megtekinted szolgáló leányod nyomorúságát, és megemlékezel rólam, és nem feledkezel el szolgáló leányodról, hanem fiúmagzatot adsz szolgáló leányodnak, én őt egész életére az Úrnak ajánlom, és soha nem érinti borotva a fejét. Mivel pedig hosszasan imádkozott az Úr előtt, Éli figyelte a száját. És mivel Anna szívében könyörgött, csak ajka mozgott, szava pedig nem volt hallható, Éli azt gondolta, hogy részeg. Ezért azt mondta neki Éli: Meddig tart még a részegséged? Távolítsd el magadtól az italt. Anna pedig így felelt: Nem, uram, bánatos lelkű asszony vagyok én. Sem bort, sem részegítő italt nem ittam, csak szívemet öntöttem ki az Úr előtt. Ne tartsd a te szolgáló leányodat rossz asszonynak, mert az én bánatomnak és szomorúságomnak teljességéből szóltam mind ezidáig. Éli így felelt neki: Eredj el békességgel, és Izrael istene teljesítse kérésedet, amit tőle kértél. Ő pedig ezt mondta: Legyen kedves előtted a szolgáló leányod. És elment az asszony a maga útjára, evett, és arca többé nem volt szomorú. Majd reggel fölkeltek, és miután imádkoztak az Úr előtt, visszatértek, elmentek haza Rámába. És ismerte Elkána a feleségét, Annát, és az Úr megemlékezett róla. Az történt egy idő múlva, hogy várandós lett Anna, fiút szült, és Sámuelnek nevezte, mert azt mondta: Az Úrtól kértem őt. És mikor fölment az a férfi, Elkána és egész háza népe, hogy bemutassa az Úrnak esztendőnként való áldozatát és fogadását, Anna nem ment föl, hanem azt mondta férjének: Mihelyt a gyermeket elválasztom, fölviszem, hogy az Úr előtt megjelenjen, és ott maradjon örökké. Férje Elkána azt felelte neki: Tégy úgy, ahogy jónak látod, maradj itthon, míg elválasztod. Csak az Úr teljesítse be a beszédét. Otthon maradt azért az asszony, és szoptatta gyermekét, amíg el nem választotta.
Miután elválasztotta, fölvitte magával egy 3 éves bikával, egy efa liszttel és egy tömlő borral együtt, és bevitte az úr házába, Silóba. A gyermek pedig még igen kicsi volt. És levágták a bikát, és a gyermeket Élihez vitték. Ő pedig ezt mondta: Ó, Uram, él a te lelked, Uram, hogy én vagyok az az asszony, aki itt állt melletted, és egykor könyörgött az Úrhoz. Ezért a fiúért könyörögtem, és az Úr megadta kérésemet, amit tőle kértem. Most azért az Úrnak szentelem őt. Legyen egész életére az Úrnak szentelve. És imádkoztak ott az Úrhoz. 2. fejezet. Anna így imádkozott: Örvend szívem az Úrban, fölemelte szarvamat az Úr. Fölnyílt a szám ellenségeim ellen, mert szabadításodnak örvendezek. Senki sincs olyan szent, mint az Úr, sőt, rajtad kívül senki sincs. Nincsen olyan kőszikla, mint a mi Istenünk. Ne szóljatok kevélyen, olyan kevélyen. Szátokból ne jöjjön ki kérkedő szó, mert mindentudó Isten az Úr, és a tetteket ő ítéli meg. Az erős kézíjasokat összetöri, és a roskadozókat erővel övezi föl. A jól lakottak elszegődnek kenyérért, az éhezők pedig nem éheznek többé, s míg a magtalan 7 gyermeket szül, a sok gyermekes megfogyatkozik. Az Úr öl és elevenít, sírba visz és visszahoz. Az Úr szegénnyé tesz és meggazdagít, megaláz és fölmagasztal. Fölemeli a porból a szegényt, és a sárból kihozza a szűkölködőt, hogy a hatalmasok mellé ültesse, és a dicsőség székét adja nekik. Mert az Úréé a föld oszlopai, és rájuk helyezte a földkerekséget. Híveinek lábát megoltalmazza, de az istentelenek a sötétségben némulnak el, mert nem az erő teszi hatalmassá az embert. Az Úr megrontja azokat, akik versengenek vele, mennydörög fölöttük az égben. Megítéli az Úr a föld határait, királyának pedig hatalmat ad, és fölemeli fölkentjének szarvát. Ezután Elkána hazament Rámába. A gyermek pedig az Úr szolgája lett Éli pap előtt. Éli fiai azonban gonosz emberek voltak, nem ismerték az Urat. A papok szokása a néppel szemben az volt, hogy ha valaki áldozatot mutatott be, eljött a pap szolgája, amikor a húst főzték, és a 3 ágú villácska a kezében volt. Beleszúrt vele a serpenyőbe, üstbe, fazékba vagy más edénybe, és mindazt, amit a villácskával kihúzott, magának vette el a pap. Így cselekedtek egész Izrael népével, mikor odamentek Silóba. Mielőtt a kövérjét feláldozták volna, eljött a pap szolgája, és azt mondta az áldozó embernek: Adja papnak sütnivaló húst, mert nem fogad el tőled főtt húst, hanem csak nyerset. És ha az az ember azt mondta neki: Hadd áldozzam meg először a kövérjét, azután vedd el, amit lelked kíván, akkor azt mondták: Semmiképpen sem, hanem most add ide, mert ha nem, erővel elveszem. Igen nagy volt tehát az ifjak bűne az Úr előtt, mert az emberek megutálták az Úr áldozatát. Sámuel pedig, mint gyermek, gyolcs éfoddal körülövezve szolgált az Úrnak. Anyja kicsiny felsőruhát csinált neki, és fölvitte neki évről évre, amikor férjével fölment az esztendőnkénti áldozat bemutatására. És megáldotta Éli Elkánát és feleségét, és ezt mondta:
adjon neked az Úr magzatot ettől az asszonytól a helyett, akiért könyörgött, és akit felajánlott az Úrnak. Azután hazamentek. És meglátogatta az Úr Annát, aki fogant a méhében, és 3 fiút és 2 leányt szült. A gyermek Sámuel pedig az Úrnál nevelkedett föl. Éli már igen öreg volt. Meghallotta mindazt, amit a fiai cselekszenek egész Izraellel, és hogy az asszonyokkal hálnak, akik a gyülekezet sátrának bejárata előtt szolgálnak. Azt mondta nekik, miért csináltok ilyeneket? Mert hallom gonosz cselekedeteiteket az egész néptől. Ne tegyétek, fiaim, nem jó hír az, amelyet hallok. Vétkessé teszitek az Úr népét. Ha ember embertársa ellen vétkezik, megítéli őt Isten. De ha az Úr ellen vétkezik az ember, ki lehetne érette közbenjáró. De nem hallgattak apjuk szavára, mivel az Úr el akarta veszíteni őket. A gyermek Sámuel pedig egyre növekedett, és kedves volt mind az Úr, mind az emberek előtt. Azután eljött Isten embere Élihez, és ezt mondta neki. Így szól az Úr. Nem jelentettem-e ki magamat atyád házának, midőn Egyiptomban, a fáraó házában voltak? Papnak választottam őt magamnak Izrael minden nemzetségek közül, hogy áldozzon az oltáromon, hogy füstölőszert füstölögtessen, hogy az éfódot viselje előttem. Atyád házára bíztam Izrael fiainak minden tűzáldozatát. Miért tapossátok lábbal véres áldozatomat és ételáldozatomat, amelyet e hajlék számára rendeltem? Többre becsülött fiaidat, mint engem, hogy magatokat hizlaljátok az én népem, Izrael minden áldozatának javával. Azért így szól az Úr, Izrael istene. Jól lehet, megmondtam, hogy a te házad és atyád háza mindörökké előttem jár, de most mégis azt mondja az Úr, távol legyen tőlem, mert akik engem tisztelnek, azoknak tisztességet szerzek, akik azonban engem megutálnak, megutáltatnak. Íme olyan napok jönnek, hogy megtöröm erődet és atyád házának erejét, és nem lesz öreg ember a házadban. Majd meglátod Isten hajlékának romlását a sok jó helyett, amit tettem volna Izraellel. Bizony nem lesz öreg ember a házadban soha. Mindazáltal nem fogok mindenkit kiirtani oltárom mellől te érted, hogy epesszem a szemedet és gyötörjem a lelkedet. De házad többsége férfikora delén hal meg. Az legyen előtted a jel, ami 2 fiadon, Hofnin és Fineáson bekövetkezik, hogy egy napon halnak meg mind a 2. De támasztok majd magamnak hűséges papot, aki kedvem és akaratom szerint cselekszik. Maradandó házat építek neki, és mindig az én fölkentem előtt fog járni. És aki megmarad házad népéből, eljön, hogy leboruljon előtte egy ezüst pénzecskéért és egy darab kenyérért, és ezt mondja. Fogadj föl engem a papi tisztségek egyikébe, hogy ehessem egy falat kenyeret. 3. fejezet. A gyermek Sámuel pedig Éli felügyelete alatt szolgálta az Urat. Abban az időben igen ritkán volt az Úrnak kijelentése, nem volt gyakran látomás. Egyszer az történt, hogy Éli a szokott helyén aludt. Szeme pedig homályosodni kezdett, és alig látott. Isten mécsesét még nem oltották el, és Sámuel az Úr templomában feküdt, ahol Isten ládája volt. Az Úr szólította Sámuelt, ő pedig így felelt. Itt vagyok.
Majd odafutott Élihez, és ezt mondta: itt vagyok, mert hívtál engem. Ő pedig így felelt: nem hívtalak, menj vissza és feküdj le. Elment azért, és lefeküdt. Az Úr azonban ismét szólította: Sámuel. Ő pedig fölkelt, Élihez ment, és azt mondta: itt vagyok, mert hívtál. Ő így felelt: nem hívtalak, fiam, menj vissza, feküdj le. Sámuel pedig még nem ismerte az Urat, mert az Úr még nem jelentette ki neki beszédét. Harmadszor is szólította az Úr Sámuelt. Ő pedig fölkelt, Élihez ment, és azt mondta: itt vagyok, mert hívtál. Akkor értette meg Éli, hogy az Úr hívja a gyermeket. Ezért azt mondta Sámuelnek: menj el, feküdj le, és ha újból szólítanak téged, mondd ezt: szólj, Uram, mert hallja a te szolgád. Sámuel elment, és lefeküdt a helyére. Akkor eljött az Úr, odaállt, és szólította, mint azelőtt: Sámuel, Sámuel! Erre ő így válaszolt: szólj, mert hallja a te szolgád. Az Úr azt mondta Sámuelnek: íme, én olyan dolgot cselekszem Izraelben, melyet ha valaki meghall, mindkét füle belecsendül. Azon a napon véghez viszem Élin mindazt, amit kijelentettem háza népe ellen, elkezdem és be is végezem. Mert megjelentettem neki, hogy elítélem az ő házát mindörökre az álnokság miatt, amelyről jól tudta, hogy azzal fiai utálatossá teszik magukat, és mégsem akadályozta meg őket. Ezért megesküdtem Éli háza ellen, hogy sohasem töröltetik el házának álnoksága, sem véres, sem ételáldozattal. Sámuel pedig egész reggelig aludt, és akkor kinyitotta az Úr házának ajtajait, de nem merte megjelenteni Élinek a látomást. Éli azonban szólította őt, és azt mondta neki: fiam, Sámuel! Ő pedig így felelt: itt vagyok. Éli megkérdezte: mi az, amit mondott neked? Ne titkold el előlem. Azt cselekedje veled Isten, és más hasonlót is, ha elhallgatsz előttem csak egy szót is abból, amit mondott neked. Elmondott azért neki Sámuel mindent, és semmit sem hallgatott el. Éli pedig ezt mondta: ő az Úr, cselekedjék úgy, ahogy jónak látja. Sámuel pedig fölnövekedett, és az Úr vele volt, és semmit sem hagyott a földre hullani beszédéből. És megtudta egész Izrael Dántól Beérsebáig, hogy az Úr prófétájául rendelte Sámuelt. És az Úr újból kezdett megjelenni Silóban azután, hogy kijelentette magát Sámuelnek Silóban az Úr beszéde által. 4. fejezet. Így jutott el Sámuel beszéde egész Izraelhez. És kiment Izrael a filiszteusok ellen harcolni, és tábort ütöttek Eben-háézernél, a filiszteusok pedig a fékban vertek tábort. Majd csatarendbe álltak a filiszteusok Izrael ellen, és megütköztek, és megverték Izraelt, és levágtak a harcmezőn mintegy 4000 embert. Amikor a nép visszatért a táborba, azt mondták Izrael vénei: vajon miért vert meg minket ma az Úr a filiszteusok által? Hozzuk el magunkhoz az Úr szövetségládáját Silóból, hogy jöjjön közénk, és szabadítson meg ellenségeink kezéből. Elküldött tehát a nép Silóba, és elhozták onnan a seregek urának szövetségládáját, aki a kerúbok fölött ül. Ott volt Éli 2 fia, Hofni és Fineás is Isten szövetségládájával.
Mikor az Úr szövetség ládája a táborba érkezett, egész Izrael olyan nagy rivalgásban tört ki, hogy megrendült a föld. Mikor pedig meghallották a filiszteusok a rivalgás hangját, azt mondták: micsoda nagy rivalgás hangja ez a héberek táborában. És mikor megtudták, hogy az Úr ládája érkezett a táborba, félelem szállta meg a filiszteusokat, és azt mondták: Isten jött a táborba. Azt mondták: jaj nekünk, mert nem történt ilyen soha ezelőtt. Jaj nekünk! Kicsoda szabadít meg minket ennek a hatalmas Istennek a kezéből? Ez az az Isten, aki mindenféle csapással sújtotta Egyiptomot a pusztában. Legyetek bátrak, és legyetek férfiak, filiszteusok, hogy ne kelljen szolgálnotok a hébereknek, mint ahogy ők szolgáltak nektek. Azért legyetek férfiak, és harcoljatok. Megütköztek tehát a filiszteusok, és Izrael vereséget szenvedett, és mindenki a sátrába menekült. A veresség olyan nagy volt, hogy Izraelből 30 000 gyalogos hullott el. Isten ládáját is elvették, és meghalt Élinek mindkét fia, Hofni és Fineás. Akkor elszaladt a harcból egy ember a Benjámin nemzetségéből, és Silóba ment még aznap. Ruháit megszaggatta, és port hintett a fejére. Amikor odaért, Éli a székében ült, és az útfélen várakozott, mert szíve aggódott Isten ládájáért. Amikor odaért az az ember, hogy elmondja a hírt a városban, az egész város jajveszékelni kezdett. Éli meghallotta a kiáltás hangját, és ezt kérdezte: micsoda nagy zajongás ez? Az az ember pedig sietve odament, és elmondta Élinek. Éli pedig 98 esztendős volt, és szeme annyira meghomályosodott, hogy már nem is látott. Ez az ember azt mondta Élinek: a harcból jövök, a harcból menekültem meg ma. Éli azt kérdezte: mi történt, fiam? A követ így felelt: Izrael megfutamodott a filiszteusok előtt, és igen nagy veszteség lett a népben. 2 fiad, Hofni és Fineás is meghalt, és Isten ládáját is elvették. Amikor Isten ládáját említette, Éli hátraesett a székről a kapufélfának, és nyakát szegve meghalt, mert immár öreg és elnehezedett ember volt. És ő 40 esztendeig ítélt Izrael fölött. Menye pedig Fineás felesége várandós volt. Amikor meghallotta a hírt, hogy Isten ládáját elvették, és apósa meg a férje meghalt, térdre esett és megszült, mert meglepték a fájdalmak. Amikor elalélt, azt mondták a mellette állók: ne félj, mert fiút szültél. De ő nem felelt, és nem figyelt oda. A gyermeket Ikábódnak nevezte el, ami ezt jelenti: oda van Izrael dicsősége, mert elvétetett az Isten ládája, és oda lett az ő apósa és a férje. És ismét ezt mondta: oda van Izrael dicsősége, mert elvették Isten ládáját. 5. fejezet. A filiszteusok pedig fogták az Isten ládáját, és elvitték Eben-Háézerből Asdódba. Ott pedig a filiszteusok Isten ládáját bevitték Dágón templomába, és Dágón mellé helyezték el. Amikor az asdódiak másnap korán fölkeltek, íme Dágón arccal a földre esve volt az Úr ládája előtt. Akkor fölvették Dágont, és ismét a helyére állították. Mikor pedig másnap korán reggel fölkeltek, íme
Dágón ismét leesett arccal a földre az Úr ládája előtt, és feje és 2 kézfeje letörve a küszöbön volt, csak a dereka maradt meg. Ezért Dágon papjai és mindazok, akik Dágon templomába járnak, nem lépnek Dágon küszöbére Asdódban mindmáig. Ezután az Úr keze az asdódiakra nehezedett, és pusztította őket. Asdódot és határait fekélyekkel verte meg. Mikor azért látták az asdódiak, hogy így van a dolog, azt mondták: ne maradjon nálunk Izrael istenének ládája, mert Reánk és Dágónra, ami istenünkre nehezedett az ő keze. Üzentek tehát, és összegyűjtötték a filiszteusok minden fejedelmét, és azt mondták: mit csináljunk Izrael istenének ládájával? Azok pedig így feleltek: Gátba kell vinni Izrael istenének a ládáját. El is vitték oda Izrael istenének ládáját. Amikor azonban odavitték, az Úr keze igen nagy rémületére lett a városnak. Megverte a város apraját és nagyját, és fekélyek támadtak rajtuk. Ezért Ekrónba küldték Isten ládáját. Amikor Ekrónba jutott Isten ládája, felzúdultak az ekróniak, és azt mondták: reánk hozták Izrael istenének ládáját, hogy megöljön bennünket és népünket. Azért üzentek értük, és összegyűjtötték a filiszteusok minden fejedelmét, és azt mondták: küldjétek el Izrael istenének ládáját, hogy térjen vissza a helyére, és ne öljön meg minket népünkkel együtt. Mert halálos rémület támadt az egész városban. Igen súlyosan nehezedett rájuk Isten keze. És azokat az embereket, akik nem haltak meg, fekélyekkel sújtotta annyira, hogy a város jajkiáltása felhatott az égig. 6. fejezet. Az Úr ládája 7 hónapig volt a filiszteusok földjén. Akkor hívatták a filiszteusok a papokat és jövendőmondókat, és megkérdezték: mit tegyünk az Úr ládájával? Mondjátok meg nekünk, hogyan juttassuk vissza a helyére. Ők pedig így feleltek: ha elkülditek Izrael istenének ládáját, ne küldjétek azt üresen, hanem jóvátételi ajándékot is küldjetek vele. Akkor meggyógyultok, és megtudjátok, miért nem távozik el a keze rólatok. Erre azt kérdezték: micsoda jóvátételi ajándékot kell adnunk? Ők pedig így feleltek: a filiszteusok fejedelmeinek száma szerint 5 fekélyformájú aranyat és 5 aranyegeret, mert ugyanaz a csapás sújt mindenkit a fejedelmeitekkel együtt. Csináljátok meg azért fekélyeitek és a földet pusztító egereitek képmását, és így adjatok dicsőséget Izrael istenének. Akkor talán nem nehezedik a keze úgy rátok és istenetekre és földetekre. Miért keményítenétek meg a szíveteket, ahogy Egyiptom és a fáraó megkeményítették a szívüket? Nem úgy volt-e, hogy amint megmutatta rajtuk a hatalmát, elbocsátotta őket és elmehettek? Készítsetek azért egy új szekeret és 2 borjas tehenet, amelyeken még nem volt járom. Fogjátok be a szekérbe a teheneket, borjaikat pedig vigyétek el tőlük haza. Vegyétek az Úr ládáját, és tegyétek a szekérre. Az aranyholmit pedig, melyeket jóvátételi ajándékul adtok, tegyétek egy ládikóba az oldalára, és bocsássátok el, hadd menjen. Azután figyeljetek! Ha a saját határa felé vívő úton Bétsemes felé tart, akkor ő szerezte nekünk ezt a nagy bajt. Ha pedig nem, akkor megtudjuk, hogy nem az ő keze sújtott minket, hanem csak véletlen volt az,
ami velünk történt. Úgy cselekedtek tehát az emberek. Vettek 2 borjas tehenet, és befogták a szekérbe, borjaikat pedig bezárták otthon. Föltették az Úr ládáját a szekérre, és a ládikót az aranyegerekkel és fekéjeiknek képmásával. A tehenek pedig egyenesen a Bét-Semes felé vivő úton mentek. Csakis azon az egyetlen úton haladtak, folytonosan bőgve, és se jobbra, se balra nem tértek le. A filiszteusok fejedelmei pedig utánuk mentek Bét-Semes határáig. A Bét-Semesbeliek éppen búzát arattak a völgyben. Föltekintettek, megpillantották a ládát, és örvendeztek, hogy látják. A szekér pedig eljutott a Bét-Semesből való Jehósua mezejére, és ott megállt. Ott pedig volt egy nagy kő. És fölvagdosták a szekér fáját, és a teheneket feláldozták az Úrnak egészen elégő áldozatul. Akkor a léviták levették az Úr ládáját és a ládikót, amely mellette volt az aranyholmikkal, és a nagy kőre helyezték. A bétsemesi emberek pedig azon a napon egészen elégő áldozatot és véres áldozatot mutattak be az Úrnak. Amikor látta ezt a filiszteusok 5 fejedelme, visszatértek Ekrónba azon a napon. Az aranyfekélyek pedig, amelyeket a filiszteusok jóvátételi ajándékul hoztak az Úrnak, ezek. 1 Asdódért, 1 Gázáért, 1 Askelónért, 1 Gátért, 1 Ekrónért. Aranyegér pedig annyi volt, amennyi a filiszteusok 5 fejedelme alá tartozó város, a kerített városok a kerítetlen falvakkal együtt. És bizonyság erre mindmáig az a nagy kő, amely ott áll a bétsemesi Jehósua mezején, és amelyre az Úr ládáját helyezték. És megvert az Úr a bétsemesbeliek közül némelyeket, mivel beletekintettek az Úr ládájába, mégpedig 50.070 embert. És a nép gyászolt, hogy az Úr ilyen nagy csapással sújtotta őket. Azért ezt mondták a bétsemesiek. Ki állhat meg az Úr előtt, szent Isten színe előtt? És a láda kihez megy el mi tőlünk? Akkor követeket küldtek Kirjat Jeárim lakosaihoz ezzel az üzenettel. A filiszteusok visszaküldték az Úr ládáját, jöjjetek és vigyétek el magatokhoz. 7. fejezet. Erre elmentek a Kirjat Jeárimbeliek, és fölvitték az Úr ládáját, és bevitték Abinádáb házába, amely a dombon volt. Fiát, Eleázárt pedig az Úr ládájának őrzésére rendelték. Attól fogva, hogy a ládát Kirjat Jeárimban hagyták, sok idő telt el, tudniillik 20 esztendő. És Izraelnek egész háza sóhajtozott az Úr után. Sámuel pedig így szólt Izrael egész házához. Ha teljes szívetekből megtértek az Úrhoz, és eltávolítjátok magatok közül az idegen isteneket és astartékat, és szíveteket elkészítitek az Úrnak, és csak neki szolgáltok, akkor megszabadít benneteket a filiszteusok kezéből. Elhányták azért Izrael fiai a bálványokat és astartékat, és csak az Úrnak szolgáltak. Akkor Sámuel ezt mondta: gyűjtsétek össze Izrael egész népét Micpába, és imádkozni fogok értetek az Úrhoz. Összegyűltek azért Micpában, vizet merítettek, és kiöntötték az Úr előtt. Böjtöltek azon a napon, és így szóltak: vétkeztünk az Úr ellen. Sámuel pedig bíráskodott Izrael fiain Micpában.
Mikor pedig a filiszteusok meghallották, hogy Izrael fiai összegyűltek Micpában, felvonultak a filiszteusok fejedelmei Izrael ellen. Amikor meghallották ezt Izrael fiai, megrémültek a filiszteusoktól. Ezt mondták Sámuelnek: ne szűnj meg könyörögni értünk az Úrhoz, a mi Istenünkhöz, hogy szabadítson meg minket a filiszteusok kezéből. Vett azért Sámuel egy szopos bárányt, és feláldozta egészen elégő áldozatul az Úrnak. És fohászkodott Sámuel Izraelért az Úrhoz, és az Úr meghallgatta őt. Mialatt Sámuel az égő áldozatot végezte, eljöttek a filiszteusok, hogy megütközzenek Izraellel. Az Úr azonban hatalmas mennydörgést támasztott azon a napon a filiszteusok fölött, és annyira megzavarta őket, hogy vereséget szenvedtek Izraeltől. Akkor kijöttek Izrael emberei Micpából, üldözték a filiszteusokat, és verték őket egészen Bétkáron túl. Sámuel pedig vett egy követ, felállította Micpa és Sén között, és elnevezte Ebenháézernek, mivel azt mondta: mindeddig megsegített minket az Úr. A filiszteusok olyan megaláztatást szenvedtek el, hogy nem mentek többé Izrael határára. Az Úr keze sújtotta őket Sámuel egész életében. Izrael visszavette a városokat, amelyeket a filiszteusok elvettek tőle, Ekrontól fogva Gátig, és azok határát megszabadította Izrael a filiszteusok kezéből. Így lett béke Izrael és az emóriak között. Sámuel pedig egész életében Izrael bírája volt. Esztendőnként bejárta Bételt, Gilgált és Micpát, és bíráskodott Izraelben ezeken a helyeken. De mindig visszatért Rámába, mert ott volt a háza, és ott is bíráskodott Izraelnek, és ott oltárt is épített az Úrnak. 8. fejezet. Amikor megöregedett Sámuel, fiait tették bírává Izrael fölött. Elsőszülött fiának Jóél volt a neve, a másodiknak Abijá. Beérsebában bíráskodtak. De fiai nem az ő útján jártak, hanem telhetetlenek voltak, ajándékot fogadtak el, és elfordították az igaz ítéletet. Összegyűlt azért Izrael összes véne, és elmentek Sámuelhez Rámába. Azt mondták neki: íme megöregedtél, és fiaid nem a te utadon járnak. Most tehát tégy valakit királyunká, hogy ő ítéljen fölöttünk, amint minden népnél szokás. De Sámuelnek nem tetszett ez a beszéd, hogy azt mondták: adj nekünk királyt, hogy ő bíráskodjon fölöttünk. És az Úrhoz könyörgött. Az Úr azt mondta Sámuelnek: fogadd el a nép szavát mindenben, amit mondanak, mert nem téged vetettek meg, hanem engem, hogy ne uralkodjam fölöttük. Veled is úgy tesznek, mint ahogy velem cselekedtek attól a naptól kezdve, amelyen kihoztam őket Egyiptomból mindmáig. Elhagytak, és idegen isteneknek szolgáltak. Most azért hallgass a szavukra, de tégy ellenük bizonyságot, és add tudtukra a király jogait, aki uralkodni fog fölöttük. Ekkor Sámuel elmondta az Úr minden szavát a népnek, amely királyt kért tőle. Azt mondta: a királynak, aki uralkodni fog fölöttetek, ez lesz a hatalma. Fiaitokat elveszi, és harci szekereihez meg lovasaihoz sorozza be őket, és futnak harci szekere előtt. Parancsnokokká teszi őket 1000 ember fölött, és hadnagyokká 50 ember fölött.
velük szántatja meg barázdáit, és velük végezteti aratását. Általuk készíteti hadiszerszámait és harci szekereihez az eszközöket. Leányaitokat pedig elviszi kenőcskészítőnek, szakácsnőnek és sütőasszonynak. Elveszi a legjobb szántóföldjeiteket, szőlőiteket és olajfa kertjeiteket, és szolgáinak adja. Veteményeitekből és szőlőitekből 10 szed, és főbb embereinek meg hivatalnokainak adja. Elveszi szolgáitokat, szolgáló leányaitokat, legszebb ifjaitokat, és még a szamaraitokat is, és a maga dolgát végezteti velük. Jószágotokból 10 szed, ti pedig szolgái lesztek. Akkor majd panaszkodni fogtok királyotok miatt, akit magatok választottatok, de az Úr nem fog meghallgatni benneteket. A nép azonban nem akart Sámuel szavára hallgatni, és azt mondta, nem, király legyen fölöttünk. Mi is úgy legyünk, mint a többi nép, hogy a királyunk bíráskodik fölöttünk is, előttünk jár és vezeti harcainkat. Sámuel végighallgatta a nép beszédét, és elmondta az Úrnak. Az Úr ezt mondta Sámuelnek, hallgass a szavukra, és adj nekik királyt. És Sámuel ezt mondta Izrael férfiainak. Menjetek haza, mindenki a maga városába. 9. fejezet. Volt egy ember Benjámin nemzetségéből, akinek a neve Kís volt, Abiel fia, aki Ceror fia, aki Bekórat fia, aki Afia fia, aki Benjámin házából való volt. Igen tehetős ember volt. Annak volt egy Saul nevű fia, igen szép ifjú. Senki sem volt nála szebb Izrael fiai közül. Egy fejjel magasabb volt az egész népnél. Egyszer elvesztek Kísnek, Saul apjának a szamarai. Azt mondta Kís a fiának, Saulnak. Védj magad mellé egy szolgát, kelj föl és menj el, keresd meg a szamarakat. Bejárták az Efraim hegységét, és bejárták Sálisáv földjét, de ott sem találták meg. Majd bejárták Saalim földjét, de nem voltak ott sem. Végül bejárták Benjámin földjét, de nem találták meg. Amikor Cúf földjére jutottak, azt mondta Saul a vele levő szolgának. Gyere, térjünk vissza, nehogy apám elvetve a szamarak gondját miattunk aggódjék. De ő így felelt neki. Íme Isten embere most ebben a városban van, és az az ember tiszteletben áll. Mindaz, amit mond, beteljesedik. Most tehát menjünk oda, talán meg tudja mondani nekünk is, hogy melyik úton menjünk. Saul ezt mondta a szolgájának. Elmehetünk oda, de mit vigyünk annak az embernek? Hiszen a kenyér elfogyott a tarisznyánkból, és nincsen mit vinnünk ajándékba Isten emberének. Mi van nálunk? A szolga pedig ezt felelte Saulnak. Íme van nálam egy 4 ezüstsékel, odaadom ezt Isten emberének, hogy adjon nekünk útbaigazítást. Azelőtt Izraelben azt mondták, amikor valaki elment Istent megkérdezni. Gyertek, menjünk el a látóhoz, mert akit most profétának neveznek, azt régen látónak hívták. Saul ezt mondta a szolgájának, helyesen beszélsz, gyere, menjünk el. Elmentek tehát abba a városba, ahol Isten embere volt. Amint pedig a domboldalon fölfelé mentek a városba, leányokkal találkoztak, akik vizet meríteni jöttek ki, és megkérdezték tőlük. Itt van-e a látó? Ők így feleltek nekik. Igen, éppen itt van, csak siess, mert ma érkezett a városba, hiszen ma áldozati lakomája lesz a népnek a magaslaton.
Ha bementek a városba, azonnal megtaláljátok, mielőtt fölmenne a hegyre, hogy egyék. Mert a nép addig nem eszik, amíg ő el nem jön, mivel a véres áldozatot ő áldja meg, és csak azután esznek a meghívottak. Azért csak menjetek föl, mert most ott fogjátok őt találni. Fölmentek tehát a városba. Éppen a városba értek, amikor jött kifelé Sámuel velük szemben, hogy fölmenjen a hegyre. Az Úr pedig azt jelentette ki Sámuel fülébe egy nappal azelőtt, hogy Saul eljött. Holnap ilyenkor küldök hozzád egy embert Benjámin földjéről. Kent fel őt népem Izrael fejedelméül, mert ő szabadítja meg népemet a filiszteusok kezéből. Mert rátekintettem népem nyomorúságára, mivel kiáltásuk felhatott hozzám. Mikor pedig Sámuel meglátta Sault, így szólt neki az Úr: Íme ez az az ember, akiről azt mondtam neked, hogy ő fog uralkodni népem fölött. Saul pedig Sámuelhez lépett a kapu alatt, és megkérdezte: Mondd meg nekem, hol van itt a látóháza? Sámuel pedig így felelt Saulnak: Én vagyok az a látó. Menj föl előttem a hegyre, és egyetek ma velem, reggel pedig elbocsátalak, és megmondom neked azt is, ami szívedet nyomja. A szamarak miatt pedig, melyek 3 napja elvesztek, ne aggódjál, mert megtalálták azokat. Különben is kié mindaz, ami becses Izrael népében. Hát nem a tied és atyád egész házáé? Saul azonban így felelt: Hát nem Benjámini vagyok-e én, Izrael legkisebb törzséből való? És az én nemzetségem nem a legkisebb Benjámin törzsének nemzetségei között? Miért beszélsz hát így hozzám? Akkor Sámuel megfogta Sault és a szolgáját, bevezette őket az étkező helyre, és nekik adta a főhelyet a meghívottak között, akik mintegy 30-an voltak. Sámuel odaszólt a szakácsnak: Hozd elő azt a darabot, amelyet odaadtam neked, és amelyről azt mondtam, hogy tedd félre. Akkor a szakács felhozta a combot, és ami hozzávaló volt, és Saul elé tette. Sámuel pedig ezt mondta: Íme a félretett rész, vedd magad elé, és egyél, mert erre az alkalomra tették félre azt számodra, amikorra meghívtam a népet. És Saul együtt evett azon a napon Sámuellel. Majd lementek a hegyről a városba, és a ház emeletén beszélgetett Sámuel Saullal. De korán fölkeltek. Az történt ugyanis, hogy hajnalhasadáskor Sámuel így kiáltott Saulnak a ház emeletén: Kelj föl, el akarlak bocsátani téged. Ekkor fölkelt Saul, és kimentek kettesben az utcára. Mikor pedig leértek a város végére, Sámuel ezt mondta Saulnak: Mondd meg a szolgádnak, hogy kerüljön elénk. Az eléjük került. Te pedig most állj meg, hogy elmondjam neked Isten beszédét. 10. fejezet. Akkor elővette Sámuel az olajos szelencét, töltött belőle Saul fejére, megcsókolta őt, és ezt mondta: Hát nem kente föl téged az Úr az ő öröksége fejedelmévé? Amikor most elmész tőlem, 2 emberrel fogsz találkozni Ráhel sírja mellett, Benjámin határában, Celcachnál. Ők azt mondják majd neked: Megtalálták a szamarakat, amelyeknek keresésére indultál. Apád elvetette már a szamarak gondját, miattad aggódik, és ezt mondta: Mit tegyek a fiamért? Amikor továbbmész onnan, a Tábor tölgyfájához érkezel, és 3 ember fog találkozni veled, akik Istenhez mennek föl Bételbe. Az egyik 3 kecskegidát visz, a másik 3 egész kenyeret,
a harmadik egy tömlő bort. Békességgel köszöntenek, és 2 kenyeret adnak neked, te pedig fogadd el azokat tőlük. Azután eljutsz Isten halmára, ahol a filiszteusok őrségei vannak. Mikor pedig bemész oda a városba, egy csapat prófétával fogsz találkozni, akik a hegyről jönnek le. Lant, dob, fuvola és citera lesz náluk, ők maguk pedig prófétálnak. Akkor az Úr lelke rád fog szállni, velük együtt fogsz prófétálni, és más emberré leszel. Mikor pedig mindezek a jelek beteljesednek rajtad, tedd meg magadért mindazt, amire módot találsz, mert veled lesz az Isten. Most hát menj le előttem Gilgálba, és íme, én majd lemegyek hozzád, hogy égő áldozatot mutassak be, és hálaáldozatot áldozzam. 7 napig várakozzál, míg hozzád érkezem, és akkor tudtodra adom, hogy mit kell tenned. S amint megfordult, hogy Sámueltől eltávozzék, Isten megváltoztatta a szívét, és beteljesedtek rajta mindazok a jelek azon a napon. Mert mikor odaértek a halomhoz, íme proféták serege jött vele szembe, és Isten lelke reászált, és velük együtt profétált. Mindazok, akik azelőtt ismerték, amikor látták, hogy íme a profétákkal együtt profétál, azt mondták egymás között: mi lelte Kís fiát? Hát Saul is a proféták között van? És egyikőjük megszólalt: vajon kicsoda a proféták atyja? Azért lett szólásmondássá, hát már Saul is a proféták között van? És mikor befejezte a profétálást, fölment a magaslatra. Saul nagybátyja pedig megkérdezte őt és a szolgáját: hol jártatok? Ő azt felelte: a szamarakat kerestük, de mivel sehol sem láttuk, Sámuelhez mentünk. Akkor így szólt Saulhoz a nagybátyja: ugyan, mondd el nekem, mit mondott nektek Sámuel? Saul azt felelte nagybátyjának: világosan megmondta nekünk, hogy megtalálták a szamarakat, de amit a királyságról mondott, azt nem mondta el neki. Ezután Sámuel összehívta a népet az Úrhoz Micpába. Ezt mondta Izrael fiainak: így szól az Úr, Izrael istene. Én hoztam ki Izraelt Egyiptomból, és én szabadítottalak meg benneteket az egyiptomiak kezéből, és mindazoknak az országoknak a kezéből, amelyek sanyargattak titeket. Ti pedig most elvetettétek isteneteket, aki megszabadított minden bajotokból és nyomorúságotokból, és azt mondtátok neki: adj királyt nekünk. Most hát álljatok az Úr színe elé törzsenként és nemzetségenként. És amikor Sámuel fölvonultatta Izrael valamennyi törzsét, a sorsvetés Benjámin törzsére esett. Akkor fölvonultatta Benjámin törzsét nemzetségenként, és a sors a Matri nemzetségére esett. Majd Kís fiára, Saulra esett a sors, de amikor keresték, nem találták meg. Ekkor megkérdezték ismét az Urat: vajon csakugyan eljön-e ide az az ember? És az Úr azt felelte: íme ő elrejtőzött a holmik közé. Akkor odafutottak, és előhozták onnan. Amikor a nép közé állt, egy fejjel kimagaslott az egész nép közül. Sámuel azt mondta a népnek: látjátok, kit választott az Úr? Nincsen hozzá hasonló az egész nép között. Ekkor fölkiáltott az egész nép, és azt mondta: éljen a király! Sámuel pedig kihirdette a nép előtt a király jogait, beírta egy könyvbe, és letette az Úr elé.
Majd elbocsátotta az egész népet, mindenkit a maga házához. Azután Saul is elment haza Gibeába, és vele mentek azok a vitézek, akiknek szívét Isten erre indította. Néhány kaján ember azonban azt mondta, ugyan mit segíthet ez rajtunk? És megvetették őt, és ajándékot sem vittek neki. Ő azonban úgy tett, mintha semmit sem hallott volna.